Készhez kaptam most ezt a vezeték nélküli mikrofon termékmintát. Meglátjuk, hogy mit tartalmaz az a titokzatos kis dobozka. Tehát egy Lensgo vezeték nélküli mikrofonról van szó. A típusa LVM 308C vezeték nélküli mikrofon. Így ránézésre egy elég szép formatervezett készülékről van szó. Megnézzük a doboz belülről mit tartalmaz. A doboza szép. A készlet tartalmaz egy felhasználói útmutatót, és először is van nekünk itt egy transmitterünk, ami a tulajdonképpeni mikrofon. Ez lesz a felvétel alanyán ez a mikrofon. Ez adja a jeleket. Ezt vagy az övére tudja feltenni, vagy van rajta egy ilyen csavar, ami az állványra valahova felrögzíthető. És van egy receiverünk, egy vevőnk, ami viszont a videó rögzítő berendezésen lesz. Igazából a kivitele mindkét készüléknek pontosan ugyanolyan, tehát ezt is lehet rögzíteni az övre, vagy egy állványcsavarral egy állványtartóra. És van egy tartozékos doboz. Nagyon érdekes, ezt jelenleg nem tudom, hogy mire lehet tenni. Van egy jack csatlakozónk, aranyozott kivitelű, ez egy jó minőségnek tűnik. Van egy állványcsavarunk, illetve a felvevő készülékre tudjuk ezzel nagyszerűen rögzíteni ezeket az eszközöket. Egy kis csiptető és egy szélzajcsökkentő. Ez egy másik jack csatlakozó, ugye látható a különbség a kettő között. Ez az okostelefonokba való jellemzően, ez pedig régebbi készülékekbe. Van egy töltőkábelünk, micro USB töltőkábel a készülékekhez, ugye a töltéshez. Itt van a tulajdonképpeni mikrofonunk, ami sztereó mikrofon. Van egy ilyen clips, amivel rögzíthető, így. Ez pedig a szélzaj csökkentő kis kupak. Tehát ez a mikrofonunk. Van még egy USB kábelünk, ez azt jelenti, hogy ugye a két készüléket egyszerre tudjuk tölteni. Most nézzük meg, hogy hogyan is működik ez az egész rendszer a gyakorlatban. Ezt a védőfóliát eltávolítjuk róla. Készülék ragyogóan fényes felületű, szép a készülék esztétikailag, formatervezett és láthatóan jó minőségűnek néz ki. Megnézzük a másikat is. Készülék impozás, szép. A töltés az úgy történik, hogy kaptunk mindegyikhez külön egy töltőkábelt, ami egy micro USB-s töltőkábel, és itt a töltéshez használatos micro USB csatlakozó. Most ebbe fogjuk bele csatlakoztatni ezt a micro USB kábelt, amit a töltéshez adtak. Ebben az esetben, amikor nincs bekapcsolva a készülék, így néz ki a töltés visszajelzése, és ugye ha feltöltődött, akkor ez statikusan teljes töltöttséget fog mutatni. Abban az esetben, ha be van kapcsolva a készülék, akkor szintén ez a töltés visszajelző kis ikon aktív mozgást mutat. Amikor feltöltődik, egy statikus teljes töltöttséget fog mutatni. Tehát miután a készülékeink teljesen fel lettek töltve, összehangoljuk a két készüléket. Mindegyiket bekapcsoljuk. 3 másodperc. 1, 2, 3. Megjelenik a kijelzőn az aktuális állapot, illetve a control LED mutatja, hogy be van kapcsolva a készülék. A frekvenciát azt igazából elég itt a transmitteren az adón váltani, szintén plusszal, láthatóan szinkronban változik, ahogy ráhangolódik, már meg is változott a vevőnek a frekvencia.
tartománya, szinte azonnal összehangolódik. A vevő az 2 darab készüléket tud fogadni, ezért itt a második készülék helyét, amit B-vel jelöl, jelenleg nincs semmi, mert csak egy A készülékünk van, az pedig ez. A hangerőt a plusz mínusz gomb hosszas megnyomásával tudjuk szabályozni. 15 lépéses hangerőszabályozásra képes, az adó is és a vevő is. Ugyanezt elérjük vevőkészüléken is. Értelemszerűen a mínusz gombbal lefelé, a plusz gombbal felfelé tudunk léptetni a hangerőn is, és a csatorna frekvencián is. Tehát a távoli mikrofon, az átadó, az úgy néz ki, hogy egy csatlakozója van csupán, és ebbe az egy csatlakozóba kell ezt a lavalier mikrofont bedugni. Ezt bedugjuk ide. Ezzel ez teljes mértékben felszerelt, nincs más hozzá. Nézzük, hogy csatlakozik egy mobiltelefonhoz ez a vevőegység. Figyeljünk rá, hogy van 2 csatlakozó vezetékünk, az egyik 3 érintkezős, a másik 4-3. A mobiltelefonok a 4 érintkezős jack dugót használják, ezért azt beledugjuk a mobiltelefonba. A vevő egységbe pedig a mikrofon helyére bedugjuk a 3 pólusú jack dugót. Ennyi a mobiltelefonnak a csatlakoztatása. Most nézzük, hogyan csatlakoztathatjuk egy számítógépbe vagy laptopba ezt a készüléket. Tehát a számítógépen van egy mikrofonnal jelölt csatlakozó, oda fogunk csatlakozni, méghozzá a 3-as vezetékkel, ez a mikrofon csatlakozója, és ezt becsatlakoztatjuk a vevőkészülék mikrofon csatlakozójába. Így csatlakozik számítógéphez. Ez a bőrtasak arra való, hogy belehelyezzük ezt a készüléket egy ilyen védőtok gyanánt, úgy, hogy ezt az övklipszet átbújtatjuk ezen a kiképzett nyíláson, és így tudjuk ezt pontosan beleilleszteni ebbe a tokba, ezt a kis készüléket, amikor már viszont nagyszerűen védve van a külső behatásoktól. És hogy mire valók ezek a kis patentos részek, hogy a vezetéket védje a kiszakadástól. Ugye a vezetéket bele tudjuk ide csiptetni, és a megrántás ellen elég jól véd. A patentokkal rögzítjük a mikrofon vezetékét is. Így tudjuk a vezetéket megrántástól megóvni. Így használható riporter mikrofonként ez a kis vezeték nélküli mikrofon. Most bemutatok egy lehetséges összeszerelési módot. Jelen esetben egy kamerára fogom rátenni ezt a vevőegységet. Ebben az esetben ennek a kamerának itt van az a felszerelési pontja, amit vakupapucsnak nevezünk. Ehhez ezt az adaptert kell használnunk. Az alsó csavarral ezt rögzíthetjük. A felső részére pedig becsavarjuk ezt a vevőegységet. Ugye a vevőegységnek 2 csatlakozása van. Az egyik a fejhallgatóé, amivel tudom a hangerőt kontrollálni, a beérkező hangerőt élőben tudom hallani. A másik pedig a mikrofonnak a hangjelét adja át a kamerának. Mivel jellemzően a kamera elől jön a mikrofonnak a jele, ezért az antennát azt előremutatóan helyezem el rajta. Most a 2-t ugye össze kell kötnünk, ezt a 3-as csatlakozót használjuk. A kamerán megkeressük, hogy melyik a mikrofon bemenet, jelen esetben ez, ide becsatlakoztatjuk az egyiket, a másikat pedig a mikrofon
jel kimenetére tesszük, a vevő kimeneti csatlakozójába. Így a vett jelet a kamerának átadja ez a kis egység. Ebben az esetben még megtehetjük azt, hogy kontrolláljuk a bejövő hangot egy fülhallgató segítségével, amit a vevőegységnek a fejhallgató szimbólummal jelölt csatlakozójába csatlakoztatunk. Így, és ezzel tudjuk kontrollálni, hogy milyen hangerővel érkezik a vevőkészülékünkbe, a kameránkba a hang. Ez egy ilyen kis plusz információ, nem kötelező. A másik, ami a célszemélyünknél van, ez a mikrofonegység. Ugye ebbe a mikrofont kell bedugni értelemszerűen. Ezt tehetjük a ruhánkra, ezt a mikrofont, vagy bárhova, ugye ezt elhelyezhetjük, akár egy ilyen kis kézi riporter mikrofonként is használhatjuk. Fizikailag összeállítottuk most a két eszközt. Ahhoz, hogy ez működjön is, be kell kapcsoljuk őket. Bekapcsolom a kamerát. A kamerán itt van a felvétel hangerejét kijelző diagram, ami jelenleg ugye láthatóan nem működik. Elindítom a kamerát, felvételi módot, és bekapcsolom a mikrofonegységeket, a vevőt. A főkapcsolót több mint 3 másodpercig megnyomjuk, 1, 2, 3, és láthatóan a készülék bekapcsolt. A mikrofonnak az adókészülékét is megnyomjuk, 1, 2, 3. Ez is bekapcsolt, ezt egy kis LED is jelzi a bekapcsolt állapotot mindkét esetben, illetve van egy kis digitális kijelző rajta, ami több információval szolgál, egyrészt a töltöttségi szintről, a jelerősségről és az alkalmazott frekvenciáról. Láthatóan egyezik a két frekvencia, tehát összehangolódott a két egység, és működik is rendesen az audio jelvétele a kamerán. Akkor most nézzük meg, hogyha eltávolodok a kamerától, fölcsatolom ide az ingemre a mikrofont, és eltávolodok a kamerától, zsebre teszem az egységet. Körülbelül 1 méterre vagyok a kamerától, és most tiszta vétel van. Most körülbelül 3 méterre vagyok a kamerától, és egy vastag fal mögé, az első vastag fal mögé kerülök most be. Most benn vagyok az első vastag fal mögött, körülbelül 6 méterre vagyok a kamerától, és bekerülök a második vastag fal mögé. Körülbelül 1 méterre vagyok a kamerától, és most tiszta vétel van. Most körülbelül 3 méterre vagyok a kamerától, egy vastag fal, első vastag kerülök most be. Most benn vagyok az első vastag fal mögött, körülbelül 6 méter vagyok. Most benn vagyok a második vastag fal mögött, távolodok a kamerától, távolodok. Körülbelül 10 méterre vagyok most a kamerától. Nem tudom, jelenleg nem látom milyen a jelerősség, de elindulok visszafelé, és megnézzük, hogy változik ez a falak és a távolság változásának hatására. Most értem a második falhoz. Második falat elhagytam, körülbelül 6 méterre vagyok a kamerától, közeledem, most érek az első falhoz, az első falat is elhagytam, most a kamerával egy helyiségben vagyok, körülbelül 1 méterre a kamerától, illetve a vezeték nélküli vevőegységtől. Már látom, hogy teljesen jó a jel. Most ugye már ti is láthattok engem, visszatértem ide a kamera elé.
Szerintem minden a legnagyobb rendben működött. Leveszem ezt a mikrofonegységet, és most kikapcsolom a kamera felvételt. Most ismét egy másik mikrofonnak a hangját halljátok, ami a jelenlegi felvevő eszközömön van. Amit most tesztelünk, az a kiépítettség, hogy egy adó a hozzátartozó mikrofonnal, és egy vevőkészülék a hozzátartozó, illetve én általam hozzácsatlakoztatott kamera által. Azt fogom kipróbálni, hogy nyílt terepen, 50 méteres távon, ami a két közlekedési oszlop között van, milyen átviteli erősséggel bír ez a kis eszköz. Ugye itt a kamera. Először is bekapcsolom a kamerát, ami megtörtént, utána bekapcsolom a vezeték nélküli mikrofont, és valóban a kamera kijelzőjén jól látszik, hogy az audiójel az megfelelő mennyiségben beérkezik a kamerába, tehát akkor most elindulok, és megnézzük a hatótávolságot. Tehát elindulok most, és megnézzük a hatótávolságot. Ez körülbelül egy 5 méter, amit jelenleg megtettem. Ez 10 méter körül van. Ez körülbelül 20 méter, 20 méter, tovább megyek. És most megnézzük, hogy az 50 méter szabad területen valóban érvényes-e. Itt az 50 méter, meglátjuk, hogy ez valóban érvényes erre a kis mikrofonra. Körülbelül 30 méter. Megvárjuk, hogy az autók elmennek, és az autó zaj mellett milyen zaja mellett milyen zajszűrési képessége és hangszelekciós képessége van ennek a kis mikrofonnak. Ez körülbelül 10 méter. Igen. Most körülbelül 5 méterre vagyok. Valószínűleg tartom, hogy hibátlan a felvétel, a felvételi minőség. Jó, nézzük meg. Most egy egyszerű hatékonysági tesztet fogunk végezni. Itt van ez a kis épület, aminek az egyik oldalára lehelyezem a kamerát. Aha, jó sok minden van itt a falon. Főkapcsoló, villanyászat, meg minden. Bekapcsoljuk a kis mikrofonokat, és elindítom a felvételt, hogy hol szűnik meg a jel. Tehát most gondolom jól veszi, még mindig veheti, mivel hogy rálátok jól. Így van. Még mindig jól veszi. Hát olyan jó 10 méter és közvetlen rálátással. Nem tudom, hogy ez a közvetlen rálátás közvetlen vételt is eredményez-e. Most bemegyek a faltakarásba. Most csak a sarok van letakarva. Most mindkét fal által le van takarva. Mindkét fal, meg a benne levő nem tudom milyen eszközök, meg villamos berendezések takarják a kettő közötti vételt. Szerintem semmi nincsen, de meglátjuk. Most már teljes rálátásom van a kamerára. A kamera és közöttem teljes rálátás van. Nem tudom, hogy milyen a hangminőség, valószínűleg itt már jó. Meglátjuk. A
A felvételt leállítom. Kamera lekapcsol. Összességében elmondható, hogy egy formatervezet szép készülékről van szó, ami talán nem kültérre vagy nagy előadótermekbe termett, de kisebb stúdiókba, vlogkészítéshez, karaoke ráénekléshez nagyszerűen tudjuk használni. Esetleg irodákban, családi rendezvényeken, ahol egy nem nagyobb mint 10 méteres helység áll rendelkezésünkre, ideális hangátviteli eszközünk lehet.